Sziasztok! Itt ismét Fanni. És egy nagyon-nagyon nagy lépést tettem most a gyógyulás felé. Mivel tegnap egész nap ettem. Egész nap. És nagyon rossz volt. Igazából szerintem egy életre vonultam az evés most, mert amit láttam, azt megettem tegnap, mivel megint csökkent a súlyom. És hát már nagyon ki szeretnék jutni innen a kórházban, mert tényleg elég régóta itt vagyok. Szóval tegnap mindent megtettem, hogy nőjön a súlyom, és hát nőtt is 40 dekát, szóval már csak 10 dekára vagyok. Ami nagyon jó. Mindjárt kim vagyok. És igen, elég nehéz volt ezt meglépni, hogy ennyit tegyek, mivel azért még mindig bennem van a betegség. Elég erősen, de megléptem, és túl vagyok rajta, és hamarosan kint is vagyok. Mármint nagyon remélem, hogy hamarosan kint vagyok. Igazából eléggé rossz kedvem volt tegnap, mert éreztem, hogy nem fog sikerülni, és teljesen elszállt az összes reményem, de tényleg ez nagyon erősen bennem volt, hogy basszus, ez nem fog menni, és úgy se ér semmit, amit csinálok, és csak eszek is, és nincsen semmi értelme. De nem megérte, és kicsi reményt is gyűjtöttem most ma reggel, hogy így nőtt a súlyom. Azért még mindig elég nehéz látni a mérlegen azokat a számokat, hogy nőnek, mert mégiscsak ez volt bennem erősen. De megpróbálok megbirkózni. És néha a legegyszerűbb dolgok látszódnak a legnehezebbnek, mivel tényleg ez csak ennyi, hogy hú, hát csak hízni kell, hát ez egyszerű, gyorsan megvan. De hogyha ebben a betegségben erősen megvolt-e, akkor ez nagyon nem könnyű, főleg ez a része, és nagyon meg kell küzdeni érte, hogy ne homolj össze, mert nekem ez alatt több mint másfél hónap alatt nagyon sok összeomlásom volt, de kicsi lépésekben sikerült, és sikerülni fog. Ennyi lett volna ez a kis jelentkezés, köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!